Sziasztok srácok, ebben a mai videóban itt van velem Kevin. Nem mondom azt, hogy szokásosan is ebben a mai videóban versenyezni fogunk 2 játékba is. És várjál, Hunor, mert indultok egy 10 perces stopper, kinek lesz. Hát ki lesz benne jobb? Mennyi pénzed van? Ja, megnézem. 8600. Annyi elég, jó? Na, várjál, Mit kell csinálni? Mehet a verseny. Várjál. Na, megyek. Mehet 3, 2, 1. Srácok, indul is a verseny, 10 perc, mert. Mi a lényeg? Játsszál! Ezt hiszem. Nem tudom, hogy mit csináljak. Mi a lényege, tesóm? Ki szerez jobb brérotot? Ja, az. Kinek lesz jobb a béze? Igen, kinek lesz jobb a béte? Addig megy. Gyerekek, várjatok. Nem így. Nem tudom, de én csak random hozom ki a cuccokat. Na, mehet. Hát de miért? Hogy rá se nyomok, hogy csapjál te. Csak ezt bírom. Ez a kék, ez a kék. Ugye nem hallottad a videóbe. Mi? Itt ottad? Szólj, hogyha vége. Hogy legyen vége. Jó, majd szólok, hogyha letelt a 10 perc. Nem kell szólni, már látom. De nekem stopperem van. Na, mehet a vidi. Anyu! Mehet a vidi. Már régóta megy. Akkor jó. Na, srácok, versenyezünk. Hunor látom, hogy jobban állok, mint te. Itt hogy lapozzak innen el? Az kell. Hunor, te bírsz lapozni ennél a soknál?
Hey, stop! Nem bírok lapozni. Viszek ki ilyen Lucky blokkot. Alapból 175-öt termel. 175. És pont, Hunor, te se bírsz itt lapozni? Brr, brr, patapim. Itt te se bírsz lapozni, rányomsz egy shop, és itt nem lehet lapozni. Nem lehet lapozni, de ott alul van egy kis fekete csík. Azt húzgálni kell. Jaj, én is tudtam. Kösz. ...375-öt termel alapból. Give it El back! fog kapni a izét. Jó, meg is haltam. Na jó lennék ebbe a játékba, de lenne is speedem. Na lehet speedet venni? Hol lehet speedet venni? Istenem, Itt upgrade. te eddig erre nem jöttél rá. Ne! Hát ezt nem hiszem el, pedig olyan... Gangster putera Jó, akkor mind a 120 000-et erre készítek. Mi van? Get back here! Nem fogok megint nyerni. Nem hiszem el, hogy nincs speedem. Gorilo. Watermelon Drillo. 166k-ba kerül egy speed. Mi a? Köszönöm. Ne kérdezzétek, hogy miért megyek mindig a Lucky blokkhoz. Te oda szoktál bemenni? Még sosem mentem oda be. Jó, szó. Capu cappuccino assassino! Nagyon nem értem én ezt. Ballerino Lololo. Kottál persze. Ne, ugye ezt kiviszem. Jó, easy. Jó, mindjárt letellik az idő, Hunor. Egy perc! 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 Akinek jobb íze van, Igen, akinek jobb íze van. akkor gyorsan kihozok valamit, hogy adjál fejlesztőn. 10 másodperc! Gyógyíts, De még egy percig van pontban. nem, 10 másodperc. Le fog telni! Ne! 59! Jó, 10 perc lejárt.
Nem, de attól még, de te hamarabb kezdted a vidit. Én akkor még van 50 másodpercünk. Ja, Honnan? akkor még van chill. 42. A nyertes mit kap? Semmit. Akinek több pénze lesz. Ja, Nem, nem mondom. akinek jobb béze lesz. Most nézem a pénzet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Innen maradj csöndbe, innentől nem lehet, innentől nem hozhatsz ki. Jó, Na, neked milyen bézed van? 2K-s. Jó, jó. De az én bézem az ilyen. hát a legjobb brainrot számít az én legjobb brainrotom az 16 per szek neked. Mm. Nekem csak 5K percenként. Én 15. Hát akkor ezt nyertem, de most mehetünk a kövi játékba. Na, állítsd le a vidit addig. Nem kell leállítani. Mert nem is tudom most Na, Júliám, játsszuk ezt, mert ezt is látom, is. Ez jó játék. Ebbe is 10 perc. Na, joinolj rám, és szólok, hogyha mehet a 10 perc, és én mondom, jó, mert nekem stopperem van. Na, szólj, ha mehet. Kezdődhet. Na, akkor 3, 2, 1, megy a 10 perc! Srácok, ebben is versenyzünk. Ezek XP-sek, hogy ilyen XP-t adnak? Hogy ez mi? Igen, még se játszott ezzel a játékkal. Akramat mama. Én csak beléptem, de... Plane, megyek a plénen. Ne, leestem a plénen. Menni kell plane. Nem kapom az XP-t. Akkor meg van brainrotom. Akkor 20 XP-set veszünk. Tripi, troppi, trippa. Tripa. Jó, hogy ezt így... Aha, értem. Ennek semmi értelme szerintem. Nem tudom. Hát de ez mi ez a játék? Mi csinálja? De mi ez? Ez full-eke? Na, itt vagyok. Értem. Jó, hát ez a lényege. Na jó, most már értem. És tudtam, mit kell csinálni. Igen. Mondom. Itt mi számít? Kinek mi? Hát Mi honnan számít? tudjam, hogy a plénének a levele mennyi? Jó.
Hát ezt nem hiszem, el is meghaltam. Pedig mekkora lett volna, hogyha itt lehet csalni. Pedig mekkora lett volna a csalásom. Nem is csaltál volna. Pedig ez lett volna a legjobb. Mi van? Megakadtam. Úristen! Ebbe leszek a legjobb ebbe a játékba. Csak kéne hozni új brérotot. És nem hozom a plént. Launch. Á, gyerekek! És miért esek le? Mennyi XP-t termel a legjobb védotod? Hunor. Jó, hogy ez már leüt. Jó, hogy ez ilyen. Jó, hogy ez már itt leüt. Hát én is nem hiszem, hogy feljátszik. Ne upgrade-elődik a repülő. Ne upgrade-elődik. Négy perc. Úristen! Hunor, figyelj már! Én is értem. Kevin, figyelj, te is sem. Ne, sose nyomom meg, hogy launch. Azt mindig leesek. Burbaloni luliloli. Itt merre kéne menni, Fami? Ez a nagy kérdés. Itt merre kéne menni? Ezt kérdezhetem. Merre kell menni? Lounge. Mi számít, hogy mennyi rebirth-ünk van? Vagy a cash? Nem, Vagy akinek több level a plénye. Ja. Neked hány leveles? Hát nem tudom. Most tudom, csak 2 perc, 40 másodperc. Nagyon siess. Én is sietek. Itt megyek be itt a 6-7-nél. Fáj. Jó, hogy ezek egyből le is ütnek, akkor nem viszem bringotot. Csak szóljatok. Á, gyerekek! 2 perc, Tessék! 2 perc. Akkor most nem tudom, hozok egy ilyet, azt
Nem tudom. Szerintem... Gyerekek, mindjárt vége a videónak. Szerintem biztos te fogsz élni. Hát akkor majd a másik videóban majd csinálunk ilyen döntetlenes. És utolsó eldöntőt. A Pali ide adja az összes bérotját mindjárt. Egyet adtam. Az nekem nem kell, menj innen. Menj innen. Hogy kiállhatja, hogy kell tényleg. Jó, 50 másodperc. Nem kéne időt mert akkor eltűnik az összes levelem. Hány másodperc van hátra? 20. Megoldom. Még fél perc se. Én már állok egy helyben. Még az utolsó szintet, hogy írjam el? 5, 4, 3, 2, 1, vége. Neked hány leveles a pléned? Kezdte, Mi? kezdte, Mutasd. kezdte. 25. Az enyém meg csak 10. A policsol. Olyan tiéd. Most már egy leveles, mert ribőrzöltem. Na, szóval, nyertem. Adok egy brainot. Tök jó játék. Szerintem nem nagyon, de hát adok neked egy brainotot, ezt mondjuk odaadom. Nem termel sokat. Állj már meg! Nagyon nem termel amúgy sokat. Látod, mondtam, nem termel sokat. Nem termel sokat, csak nagyon. Max levelesen van már. Mi sem maxoltam. Te nem vagy normális. Te mit művelsz? Jó, én ezzel játékkal nem játszok soha. Odaadom még neked ezt az utolsó legjobb brainotom. Összesen 2 brainotom volt. De te nem vagy tökéletes. Nos, srácok, ennyi is lett volna ez a videó. De ez nem volt te tökéletes. Ennyi is lett volna ez a videó. Azt a gyereke. És ezt ma hova rakjam? Ha tetszett, iratkozzatok fel és lájkoljatok. Ez ma mi? Maradjon el. Ez mi? Na, lájkoljátok szét. Ez is mi? Mi ez? Na, srácok!